Dorka, hogy csinál az oroszlán? És a kígyó? Az a kígyó. Gyere vissza, Dorka, gyere, gyere. Küldesz nekem puszit? Dorka, küldjél puszit. Dorka. Mindjárt figyelem a kukoricát, és közben neki fussam. Mész a vodába nem sokára? Igen. És mi lesz a jeled? Tetszés labda. Jó lesz? Igen. Jó van. De itt kint van nekem. Ja, van neked kint pöttyös labdád, és igen, de most a jeled is az lesz. Oviba. Óviba, igen. Na jössz vissza? Igen. Igen, jössz? Jött. Jöttél? Puszit? Ó, és a halacska hogy csinál? Az a lovacska, igen. És a halacska? Ó, nagyon ügyes vagy. Bius, szereted a Hugit? Adja neki egy pusziket. Ó, hogy ad neked is, ő is. Nézd csak, puszi, adja neki puszikát. Pusziszkodjatok össze. Ja, megnézi, ott puszit úgy küldjé szállja kezével, igen. Azt neki egyet? Buksiára? Jött. Bius. Jó. Csuda pusziszkodás.